Szia Happy, szia Botaszer, sziasztok! Folytatjuk gyorsan a játékot. Nem is volt nagyon sok bevezetőt mondani. Ugyan a gyerek még fent van. Úgyhogy mert sok van hátra, úgyhogy valószínűleg nem lesz befejezve ez a legújabb Jedi játék, mert még 8 óra 41 perc múlva kezdődik. Lehet, hogy fel tudok nézni volna a játékban. Nem, ne indítsd el! Ráindítottam egy másik játékra. Már se kérdezi a játék, hogy biztos beledobta a videóba. Rendben, ez jól hangzik, ha sikerült megkapálni kétszer. Mennyire sikerült megkapálni kétszer? A live-ra. Szóval megállítom. Az Ervin előbb néztem, szépen játszott. Nem is egy szép támadást levezetett. És tudtam, nem is mentett, mert az automatikus mentés az minek? De mentett, jó van. Idegeskedett, de közben mentett a játék. Lassan elnyomhatjuk a végleges meccseket, mert most már tényleg nagyon húzzuk ezeket a meccseket. Nagyon-nagyon halasztjuk, húzzuk. Én el se indítottam a kodot. Pancsultál? Jól hangzik az a szó. Hopp. Gyűjtülessünk tollakat. De akkor se hangzik jól, ez kacsa. Én már így elmentem volna a helyetbe Dokihoz. Én mondom, nem hazudok. Röhögök már nem tudom mióta, azt mégsem mentem el Dokihoz. Az előbb belelátottál. De szélesebb látószög az a képernyő, ami az előbb volt. Igen, belemásztál. Ja, volt a légy, hogy a Timi is elkapta. Bár a felső légúti akkor úgyis megkínoznak így orban. Az meg nem jó érzés. Ha ők mindig beválnak, akkor mindegy. Vettem abba ezek szerint. Hogy innen kijöttem? Elfogyott. Menj el innen. Menj anyához, jó? Azt ne kap be a szádba, légy szíves. Pincus. Valami lappangó. Off on another adventure, are we? Nézzük meg ezt a órát. And your reading is the dragon.
That's exciting, I suppose. Perhaps you're due for an adventure. Csak ezt az órát. Ladies, Professor Shah, astronomy is not divination. You won't find the mysteries of the cosmos charted out on your palms or at the bottom of your teacups. Alas, the heavens remain hazy to the starry-eyed. Now, if you were to devote yourselves to persistent and painstaking observation, you just might catch a glimpse. With that in mind, please take your telescopes. Tonight we will be on the observation deck. Nem teljesen mentett a játék, vicces. Valamit elmentett, valamit nem. Still don't have your own? You can't be the new student forever, you know. You can share with Mr. Takar. Here, I can adjust that for you. No, bring it into focus on your own. Mondjuk. Now, I expect all of you to put in your stargazing hours outside of class. Is that clear? But, Professor, it's freezing out. Mere cold didn't stop the great stargazers of the past. Look only to the astronomy tables they erected throughout the highlands from which they gazed millennia ago on the very self-same stars above us. Mennyire szereti a munkáját. Dismissed. Hello. I don't believe we've met officially. I'm Amit. Hello, Amit. It's... Did I hear Professor Shaw say that you don't have your own telescope? I have... That's very kind of you, Amit. Are you sure? I'm certain. It's my own one. Van. I finally got my hands on the new Celestia Contemplar. You've heard of it, I assume? It's only the pinnacle of all personal stargazing implements. But my old goblin-cut glass, first-rate optical enchantments. Hate to think such a fine instrument is just collecting. Well, thank you. Think nothing of it. Anyway, the telescope's in the storage room right underneath us. I have some, reading to finish on the lower deck. Come find me there afterwards. Na, akkor keresjük meg ezt a teleszkópot. Nem erre. How am I supposed to be serious when my hands are too cold to use a telescope? That's dog, isn't it? This was his old telescope. Looks practically brand new. Kaptunk egy új. A pristine night for stargazing. A sráctól jó estét. Ibor. The perfect night for... I have the telescope. It's nicer than I do. I would not offer a prospective stargazer a third-rate lunoscope. Yes, what is it? You remember those astronomy tables Shaw was going on about? It just so happens I've been reading, and it seems there may be one right here at Hogwarts. I believe. And you need someone to help find. I do. Are you in? No one from the Gobstones Club will go with me. Said they'd rather get spit at by a stone than... What? Let us get moving while the stars are still out. I'll show you how to use that telescope once we get there. No need to convince me. Brilliant. You won't regret it. Shall we? Barátkozzunk. Azt mondod, hazudik a csávó? The table is on a castle wall ahead. Look for a stone platform, something that doesn't quite belong. We'll know it when we see it. Onwards we go. Some say the locations of the tables were originally marked by centaurs for ritual stargazing. Gyűjtögetni kell. It is nice having a fellow stargazer to explore with. Happy to be here. It is good to leave the classroom now and then. It's not that creepy out here at night, is it? The Gobstones Club are cowards.
here I am, charging ahead. Why don't you lead the way? If you're sure. Revelio. Revelio. Valahol csitten csattan valami. Nem látom, hogy megkeressük. Úgyis vissza kell jönni erre felé később is. A little foreboding. A few cobwebs and some dust. Nothing. Oh, of course. It's just not as tidy as I expected. Jadani. Revelio. Inkább Starfan. Bár nem biztos, hogy hallasz, mert te is lurkölsz, mint More én. cobwebs. You don't think any spiders might be lurking about? Oh no. Not this close to school, I mean. Look, there's the table. I think you should do the honors. The constellation should appear near the center of your view. Nem nehéz izért. I was right about the tables. They really are gateways to the far stars, just as the book said. And your contribution was invaluable. Rest assured, you shall. Thank you, Amit. I look forward to And I look forward to writing them. This is only the beginning. You Kár van, will nagyon find more csillag van. tables like this one throughout the grounds and forest. And if I have ever seen one, it's you. Oh, and about my old telescope, don't bother returning it. That's quite generous. You are welcome. It has goblin-cut glass and a gobbledygook inscription. It's all in the throat, really, gobbledygook, you know, and how you pronounce your R's. Anyway, glad our adventure was a success. I will see you soon. Igen. Ezt hajtogattam. Ja. Jábú. Akartam csinálni. Valamiért bejöttem ide. Ja, mert van. Ez is egy exploration, de csak azért, hogy megnézzük, hogy asztronóm, igen. Mire? Ebbe. Csak szimplán ezt akartam. Átra. Ide. És megnézni a questeket. I have learned of a wizard who is being harassed by Hallow. He may be able to provide the evidence we need to take Hallow down. Revelio. Never do get tired of seeing the astronomy tower at night. What a view. Regarding the goblin you mentioned, why don't we meet at the map chamber to discuss that and our next steps? Ez mondom, a map chamber lesz, itt találtam, ja. Akartam. Nem menjünk oda. Ez az. Jó lesz az a küldetés. Alert. Chamber. Hát ez csak rajtad múlik. De mivel újra kezdenéd, mert már ugye ez így játszottad, de lehet, hogy nem árt moddolni, de én nem vagyok a moddolás híve, mert béna vagyok benne, mert nem szeretek szenvedni. It is a joy to have such a student. It can be. There you are. I received your owl. I was able to speak with... What did you learn? You believe he can be trusted? I believe he's trustworthy, yes. He seemed sincere. Very well. Supposing he can be trusted, will he help us get to Ranrock? I retrieved a stolen helm. He hopes to return to Ranrock in order to regain his confidence. You have been busy.
Let's hope your efforts result in our learning something De about ezért szeretem a PS-t is, csak így elindítom és megy a játék. Searching for something, but he couldn't say what. Perhaps that helm will yield some answers. Most tudom, RTS az, amit modolunk, de azt is sem miattam. Ezt simán el vagyok azzal, és modok nélkül. Goblins and wizards, I surmise, when visiting my portrait at my szívni, mert megnézzük most mi bágol, összebágolnak, ezért also the location of your next trial. És annyi játék van, hogyha nem jó, van, mint hogy mondom már a vanillát, akkor úgyis van más, amiben játszhatok. I'm sorry to tell you that Victor Rookwood, evidently your descendant, is a dark wizard in league with Ranrock. My descendant? A dark wizard? I'm afraid we've no time to waste. Despite the obstacles that clearly await you, you must get to Rookwood Castle immediately. Not only is it the location of the next trial, it is home to a source of power that would be devastating in the wrong hands. I do wish we had the luxury of time. However, I do not doubt your abilities. Find my portrait there as soon as you can. Very well, sir. I'm on my way. Best of luck. No time to waste. I'll meet you at Rookwood Castle. Éppen csak hozzá vagyok remélve a triggerhez. A sok varázslat ellenére. Arts midre nyom, ma lehet. Porondon még nem nincs ott. Miért nem láttam a küldetést? Nincs ott. Na most. I'd seen the castle. Ma. Kicsit lassabban jelent meg, mint számoltam. Egyrészt közel van gyors utazási pont. Ezt 160 méterre. Az kb. Semmi. Rodok egy fában, társrözben, semmi probléma. What's going on here? Professor Rookwood was right. The place is crawling with Victor Rookwood's lot and Ranrock's loyalists. They're working together, all right, but it is not a friendly alliance. I'm sure you'll agree that we need to find a way in other than the front gate. Let's go. Imádom az, hogy beküld lényegében, hogy osonjunk be. Ami nem is lenne probléma, mert tényleg jobb beosonni, mint a front üzénbe rontani. Ez oké. Találjunk egy alternatív útvonalat. És ugyanúgy harcolni fogunk. Figyeljétek meg. Ugyanaz a harc lesz, mint előtte lett volna. Vagy mint hogyha akkor lenne, ha bemennék szemből. Ó, azt nem tudok többet vinni, nem baj. Van 5.
Botaster. Lenyomhatjuk a FIFA meccset Botaster, ha majd érzed maradban az erőt a napokban. Nem talán Thatcher lesz, tejcímed, Háp. Tehát Háp úgyis az utolsónak akar. Tudod, észrevesznek, idejön, úgyhogy nem is látottam. Jó. Komcsi törpe. Én nem tudok fölmenni oda. Accio. Wingardium Leviosa. Leviosa. Revelio. Jó. Accio. Wingardium Leviosa. Leviosa. Levioso. If I'd known your plan was to dig up half the country... I wouldn't have to dig if you could simply manage to bring me the child. We wouldn't need the child if you hadn't sent a dragon to retrieve the container. I spent countless ministry favors FIFA-ban. Yeah. You let them board the carriage. My options were limited once I knew it would be inconveniently beyond my reach of that infernal school. Have you not acquired enough power here? I allowed you to tunnel under my family home. Allowed me? You are here only because you are descended from a keeper and may at some point inadvertently become valuable. We had an agreement. I will share with you the power that I discovered if you locate the stores of magic that are yet to be found. Vasárnap akár le is tudjuk nyomni, majd meglátom, hogy hogy érek, nem tudom. Nekem is egy picit húzos a hétvége. Bring me the child. Hát a holnap se lesz a legegyszerűbb nekem. Bár belenézzünk a Jedibe. Már ahogy jól láttam, reggel már tudom játszani. Professor Rookwood said that you'd understand more once you complete the next trial. Let's get into that castle. Születlenül eljöttem a varázslatodat, úgyhogy most jön mindenki. Kedves. Jó, disarm an enemy, az ez lesz. Jó van, hagyjatok már! Az összes időben nyelem. Lehetne egy picit. Nem lehet. Miért nem nyomta a varázslatot? Jó. Jó.
Mindegy. Bénázott. Revelio. Démonis. Mi a helyzet? Nem tudom elnyomni időben. Na? Majdnem. Na jó van. Ezt megöljük. Nem találtam a ritmust. Még van itt? Hol van? Ott van. Come to think of it, months ago I had a brooch. Loud as a troll, you. No. Did I hurt you? Learn that in first. Hova tűnt? You'll pay for that. Oda. Nem tűnt olyan messzire el. Revelio. Jaj, de béna vagyok ebben a játékban. Meg kéne találnom a ritmusát a izének. Hogy mikor kell kitérni, mert hasonlórat. Nem nehéz, csak aki itt van és szokta nézni a streamet, az úgyis tudja. Nem lehet meglepő. Mindenki másnak, mert ott a Mastercard, mert mint hogy mindenki más meg tudni fogja, mert elmondtam. Nem mint hogyha 2-3 órányi streamből nem jönne le bárkinek is, hogy béna vagyok. Noob vagyok. Persze, hogy nincs itt semmi érdem. Revelio. Revelio. Mi mást is mond? Semmi. Semmi. Menjünk be. Menjünk. Erba. Ouch. Revelio. Jó, nincs semmi. I suppose that's the quick way down. Ez nem egy Revelio. To those symbols on the walls. nehéz There is. fejtörő. I've seen symbols like these before. I need to find all of them, then cast at them quickly in succession. Annyit ér a lényeg, hogy van, meg gyorsabban visszazárnak, van arra lassabban. Mindháromnak aktívnak kell lennie. They're a step ahead of us. Let's see where they lead. Nem egy nehéz fejtörő. This must be it. The store of magic. Revelio. The source of Ranrock's power. It looks empty. If they've taken all of it, why are they still here? Ranrock said there's more to be found, and if he's right about that, it may or may not be located here. Wherever it is, we need to find it before they do. Where is that portrait? I heard something. I was hoping that was you. Megvan Ranrocknak a portréja, vagy Charlesnak. Professor Rookwood, the goblins and dark wizards who've overrun your castle are digging for stores of magic and have broken open some sort of container. No! Things are more dire than I... If, as you told Percival, a goblin in his vault was wielding... And sir, they know you were a keeper. This makes no sense. How did... We shall discuss this later. Right now, you must complete the next trial. Just tell me where I need to go.
The power you stand to wield must first be fully understood. The trial, power without knowledge is dangerous in... We will simply have to outwit Ranrock. Very well, Professor. Tell me where I shall reveal the path. Na nézzük csak. I would join you if I could. I shall await your arrival in the map chamber. Revelio. Revelio. Menjünk is a Second Triára. Azt hiszem 4 darab van, megy egy utolsó küldetés. Vagy lesz a második, talán a harmadikat is elkezdjük, és akkor nem emlékszem már, hogy milyen hosszúak voltak ezek a küldetések, hogy mennyit lehet szenvedni velük. Nagyon sok mellékküldetés, mert ilyen nagyon sok ilyen gyűjtögetést csinálok, nem csak a küldetést, és hát az azért elviszi az idő. Azért a Horizonban mondjuk több van. Mármint, hogy mellékküldetés, meg tartalom. Erre rá kellett jönnöm. Ahogy is van? Accio. Wingardium Leviosa. Accio. I need to reposition that pillar to climb out of here. Perhaps the archway is the answer. Wingardium Leviosa. Is volt. Revelio. Accio. Wingardium Leviosa. Csak... Ha? Az ottan volna mászni. Nem viszont már igen. Revelio. Hopp, egy dupla Revelio. A második besült. A mozgó lépcsők. Úgy máshogy mozognak, mint gondolnád. Ahogy mondtam. Lépcső. Revelio. Semmi. Vigyen be potion. That pillar is blocking the path. I'll need to move it. Accio. Wingardium Leviosa. Okay. Hogy volt ez? Ja, megvan. Oké. Is
there any way to reposition this archway? Accio, Wingardium Leviosa. Aztán valami... Accio. Accio. Wingardium Leviosa. Oh, Wingardium Leviosa. Okay. Ezért megérte küzdeni? Ja, nem? Accio. Wingardium Leviosa. Így. Ezt is ki tudjuk így nyitni. Ebben most tovább is jutottunk. Ne kérdezz, hogy mi történt. Pontosan hogy működik. Confringo. Expelliarmus. Confringo. Ouch. Confringo. Hoppá! Confringo. Expelliarmus. Confringo. Confringo. Revelio. Azt mondod, hogy mint egy tüsszentés. Annyira nem is. Mármint, hogy az aranyos tűzszentés, az olyan, mint egy atomrobbanás. De kinek milyen a tűzszentése? I believe I need to proceed to the left here, but how? Jól hangzik. Találja mindig jól hangzik. Azon csodálkoztam, hogy ilyen orsprayt használtam, de én napi szinten, amit felírtak nekem, hogy napi szinten használjam. Szteroidos, és ugye attól féltem, hogy az lesz, mint ami mindig is volt ilyen szteroidos füzétől, orspraytől, hogy fújtálom egy-két napig, hétig, és utána rászokjuk az orrom. És jön a szenvedés, és a többi, amikor le kell róla szoktatni az nózit. De szerencsére nem ez történt. Legalábbis eddig még nem ez történt. Perhaps I'm to hit a mark on the far wall. That sort of thing has repositioned the archways in the past.
Hát ez mi is volt a neve? Fogalmam, most elraktam minden az arra elő. De ez kifejezetten színen áthához készült. Majd estem. Az kifejezetten színen áthához készült, mert minden. Ebből napi használatra van hónapokig. Hetekig, hónapokig. Jaj, ezt utáltam. Annyira nem jó. Jaj, hello. Itt teszem az egyik, amiket nem fogom látni. Bár az egyik miatt ugyanúgy át kell majd mennem, mert ez én... Aha, hello. Revelio. Jó. Csöcső, jó pihenést. Jó napot holnapra. Even those marks readjusts the archways. Perhaps there's a way forward from the other side of this one. Átjutottam, az a lényeg. De eléggé trippi volt. Egy arany volt, azt nem mondanám túlzottan nagy fogásnak. Hopp, itt lesz egy kis csata. Ugye? Persze, hogy... Megpukkant. Revelio. Hol jöttem be? Ott jöttem be. Annyi valami tovább vezetőt. Ott valami. Ládi. Aha. Aha. Volt egy pontagokra le lehetett hozni. Szerintem így ez ennyi volt. Megszereztük. Ügyenvert potion, az jól jön, mindig jól jön a HP potion.
Az egy csata lesz, már akkor szokta szórni a HP potikat. Vagy így 5-ösével. Ja. Jaj. Jó, Akio nem lesz megfelelő varázslat ide. Ouch. Incendio. Az miért nem akar sérülni? Vagy én nem láttam a HP bárját. Jaj, nem jó! Jó. Ne üssetek már oldalba. Mondom, ne üssetek már oldalba. Incendio. Expelliarmus. Confringo. Incendio. Na jó. Expelliarmus. Confringo. Gyertek csak ide. Jó, akkor ne gyertek ide. Confringo. Incendio. Expelliarmus. Hopp, az a másik helyet tapta. Ez megvan. Jaj, srácok, hogy lehet egyébként a híd? Mire elkészült a híd, hosszú hétvégére? Incendio. Expelliarmus. Jaj, de kelleni fog nekem. Ez. Később jutott eszembe, hogy ide muszáj leszek, mert dobálni fog olyan dolgokat, amiket muszáj vagyok eldurrantani. Például ezt. Green roll. Majdnem sikerült kitérnem. Ezt rárobbantjuk. Ezt is rárobbantjuk.
Nem bírok ennek a hatótöréből kézelni. Tudom, hogy ezt ki lehetne védni. Igen, így. Beadott neki ez a támadás. Nem, mint a bánnám. Ez megmurdélt. Megmundárolódott. Ó, és rész is van ez a... What a relief. Thank you, thank you. Csak kettő üzem van ilyen. Revelio. Gyors ugrálós tudtam. Da. Zöld cucc. Semmi értelme. Emlék. Egy Happy-tet végigjátszottad ezt, vagy? Az eleje óta nem is játszottál vele. Mert nem volt idő, meg... a többi. Meg stöbö. Sötöbö. I must say I'm curious to hear of Isadore's travels. Do come in. Please, have a seat. Please have a seat. Please have a seat. Isadora, we are all most intrigued to hear. We're ready. I've something to show you. Father, these are my colleagues from Hogwarts. Father hasn't spoken since my brother died. On my travels, I confirmed that which I've always believed. That we have the power to take away pain. A Rockfood az még hogy mosolygott. Isadora. What have you done? I took his pain. This is uncharted magic, Isadora. You can only see what has been sealed in the jar, and we do not know what power that may hold. But the traces of that magic are different from what I've seen before. Thank you. Revelio. Mehetünk is tovább. Haladjunk, haladjunk. You're back. And in one piece, no less. It is good to see you again. Professor Rookwood told me about what happened at Rookwood Castle. In light of the dire circumstances in which we find ourselves, it is most fortunate that someone so competent is following this path. Thank you, Professor. I shall keep the second artifact safe as you've advised. Good. Are you ready to move on? I'm ready. I'm ready for whatever comes next. In that case, introductions are in order.
Allow me to introduce former Hogwarts headmistress, Neve Fitzgerald. Fitzgerald. Gerald. How do you do? I must say that I was not entirely surprised to learn that a student had been completing the trials. I've always believed Hogwarts students capable of anything they set their minds to. Thank you, Professor. It's a pleasure to meet you as well. I am certain that you are more than capable of completing my trial. However, I must first, how shall I say, prepare the location of your next trial. We trust your judgment, Professor Fitzgerald. You should know better than anyone how to manage the inconvenience of, well... A vainglorious and exasperating headmaster? Indeed I should. I shall confirm that everything is in order immediately. Of course. Professor Fitzgerald needs some time to clear the way forward. Until then, you should continue to hone your magic. If you learn more about Ranrock and Victor Rookwood's activities in the meantime, please let us know. Very well, Professor. I know. Continue to hone my magic. You do learn quickly. Hopefully you will soon hear from Lodgok as well, and we shall learn how he fared with that. Well done today, as all. Lodgok. Igen, tényleg. Most lesz a téli időszak, úgyhogy most havas lesz a táj. Ilyen winter is coming. Not just coming, it's here. Jaja, téli időszak kezdetét vette. Oh, step is coming. Arra figyeljünk, hogy ne a szemébe. A ruha. Revelio. Revelio. Merre lehet in? Natty told me about your run-in with the poachers. I have some news about them as well. Can you meet me soon? Aloha Mora. Some of what I uncovered has to do with you. Opi. Itt a játék úgy vezet előre folyamatosan, hogy nem hagyja, hogy kihagyjál mellékküldetésre, meg hasonlókat. I have been asked to teach you the exploding charm, Bombarda. Once you have completed the tasks I've set forth, speak to me after class. Bombarda. Na, nézzük csak. Utazunk gyorsan a of Requirement-be. Szükség szobájába. Nézzük, mint van. Gíra. Ez maradhat is, nem néz ki. Tárul. Dick thinks you should be proud of all the potions.
Etorus Potion. Csavarja az órom a tüsszentés, már megint ezt csinálja. Tehát ez folyamatosan akkor kezd ennyire visszatni, amikor streamelek. You're back! Nice to see you again. Add el, légy szíves, add el, légy szíves, add el, légy szíves, azt is, azt is. Adj el mindent is, adj el mindent is. Adj el, adj el, adj el. Ez se kell, az se kell, az sem kell. Pénz viszont cserébe. Thanks for stopping by. Hope to see you again. Vesztek. Map. World map. Hát ugrunk ide. Hát itt off-stream azt fogom csinálni, hogy az olyan dolgokat megcsinálgatom, mint ezek. Felfedezés, meg hasonlókat. Hogy ezeket ne streambe kelljen, és ne legyen az, hogy nagyon nincs szintem, XP, meg stb. Mert a sztoriba nem lehet haladni, vagy nehezen lehet haladni, hogyha egyes fájtok túlságosan nehezek. Mert ezek nem olyan érdekfeszítőek szerintem. Bárki tudja, lehet, hogy valaki ez is érdekes. Hogy szétcsapkodom a lufikat például, mert felfedezem a dolgokat. Jön ide. Is Highwing all right? Natty told me what the two of you did. Highwing's fine. I'm keeping an eye on her. She's safe, Poppy, I promise. Good. Whatever the poachers are up to, I want Highwing far from it. You said you had news about the poachers, and that some of it had to do with me. Sok kitartást holnapra. I overheard them talking in the Hogshead and did you know that they have orders from Victor Rookwood to capture you on sight? Does this have anything to do with Rookwood and Harlow coming for you in the Three Broomsticks after the troll attack? It does, somewhat, but at the moment, Ismerjük a szemüveges csávó, napszemüveges csávó. Csinálja a kis technót rá, technó, rév technó. Especially after what you did for Highwing. Does the name Hauntown is Hall mean anything to you? I'm afraid content not. Creator. Why? What is it? The poacher's best kept secret, apparently. The name came up twice, but they never went. I also overheard one of them bragging about all the gold they're making. The poachers spoke of this area, and I thought if we searched around a bit, it might give us clues as to what they're doing. If you ever meet my gran, this trip never happened. Not to worry, Poppy. If I ever meet your gran, I shall not speak a word of this. I normally tell her everything. She might be my best friend after Highwing, but she knows how I feel about the poachers. I think she worries I'll do something ill-advised. Whatever gave her that idea? This way. Menjünk is tovább. Tovább.
Dash Poppy. Gyorsítsunk. A centaur. Egy kentaur. Tread carefully. An entire castle to roam, yet you choose to wander here. Please, we don't want any trouble. We're simply passing through. Do you take us for fools? That we do not notice more and more of your kind around here, in league with the poachers? We aren't involved with them. If anything, we want to see them stopped. I hope for your sake that is true. Our kind is swiftly losing patience with the poachers and those they work with. Bad. He was certainly a charmer. That could have gone worse. Centaurs aren't exactly fans of wizard kind, and the poachers aren't helping matters. But why would he think that we had anything to do with poachers? I did notice the poachers talking with a few villagers in Hogsmeade. I'm not sure why. Perhaps that's why the centaurs are suspicious. Az lehetséges. Hopp. That's the third time I've seen a dugbog behave that violently. It seems that a lot of beasts have been more aggressive than usual lately. I've noticed that too. It's almost like there's something in the Mindenki water. agresszívabb. This is odd. What is it? Not entirely sure, but look around. If the poachers were here, perhaps we can find out why. Revelio. Nézzük át a kempet. Why wouldn't they take their cages with them when they left? Pelts. Poor beasts. Still smoking. They can't have been gone long. Bundok. This is goblin metal. Seems out of place in a poacher camp. I should tell Poppy about it. Beszéljünk erről Poppynak. Anything interesting? Poachers were here. All sorts of evidence. But I found something else. It's goblin made. I found goblin armor. Let's keep searching, but carefully. Merlin only knows what's going on here. I don't have a good feeling about this. Jaj. How do goblin and poacher interests align? Jól néz ki egyébként így a kastély. Down there. Definitely poachers. No creatures though. So what are they doing out here? Let's take a closer look. They won't be happy to see us. Should we use disillusionment? Levioso. Or perhaps a less discreet approach? Hard to say from up here. Let's get a better lay of the land. Persze, hogy elbújjunk. Now, where did I set my traps? Is it Lower Hogsfield or Upper Hogsfield? He's weak. Yes, he is. Yes, Totalis. You want? I shall be off spending my spoils in Hogsmeade. Hopp. Kicsit megmerevedett a hátuk. Én úgy érzem. De miért sem történt? Well, if we're talking beasts... Centaur's quieter than you. Hello. Is that you, Royland? Someone... You're there! Stop! Jaj, bocs. Észrevettél. Merlin, you think they're guarding the Minister for Magic himself. What is going on here? Only one way to find out. Nem sok esélye volt így ellenem. Mindent is kifosztunk. Menjünk be a kis sátorba, ami belülről egy nagyon nagy sátor.
Are those dragons? A zsákányok. It's a dragon fighting ring. This is Horntail Hall. The name makes sense now, and No wonder the poachers were in Hogsmeade so much. Likely taking bets and spreading the word. How could they possibly enjoy this? The Centaurs have every right. There must be more dragons here. The poachers are far too greedy to run a fighting ring with only 2 dragons. We should take advantage of most eyes being on the fight and look around. But be... Bad. That's it. Lightfoot, it's the word. Someone's here. I sense it. Don't know what Victor was thinking, strolling up Atrivicus Totalis. Atrivicus Totalis. Revelio. Have you heard from your family? Has either of your brothers come round to our way of thinking? Will they join us? Ah, they say we go too far. The violence isn't going to get us what we want. I say, if every last wizard is run through with a blade... Csak jól átszadott a varázslat. Revelio. Nem nézzük meg. Őt is. Közelebbről. Nem egy picit meglepődhetett, de... Mi történt? Jó. Did you hear those goblins? Ramrock and the poachers must be working together. Poppy, something's going on behind you. What's going on down there? They must have only just captured her. She's putting up quite a fight. Not a fair one, though. Not with her chained up like that. Let's even her up, shall we? Könnyebb. Look, they've got a dragon egg. Healthy from the looks of it. We can't leave it here, not with the plans they likely have for it. Ne egyél. Szíves. Aloha, Mora. Nekem persze végig kell csinálnom ezt mindenki már. Elérted az első után meg lehetett ott csinálni, hogy automatikusan, nem vagy pár alkalom után, vagy nem tudom, vagy ahogy oldja fel az ember a nagyos szinteket. Alright, I have the egg. Ready. The elements of surprise. Kell, hogy feladatosan elsütötök. Let's make them count. What I wouldn't give to be a Demogorgon right now. Careful! Ragnarok will want his dragon intact! Miért jössz ilyen közel? Hallod, nem tudtam elnyomni. No. Abszolút egy ilyet. The lamb returns to the wolf.
Ezért rá. Szia, Amy! Nagyon fáradtan, és még fáradtabban, és gyorsan. Ouch. És neked hogy telt a nap? Hogy mi a sztori egyébként most? Én még a sztorit nem játszottam végig streamben. Egy kicsit el vagyok maradva. Elég el vagyok maradva. Animális. Jó van. Ja, azt itt már végigjátszottam, csak a streamben nem. Az már megvan, hogy végigjátszani, meg hasonló, csak... Tényleg annyi volt, hogy nem streamben játszottam végig. Nem nagyon lehet nekem spoilerezni Max a nézőknek, de szerintem már mindenki látta így vagy úgy az egészet. Na? Nem az volt. Rendben. Az is jól hangzott, hogy álmosott a gyógyszer. This may have been a bad idea. I suppose we'll find out. Az összes pócser úgy megvetőző, mint az 101 kis kutyából a Dr. House meg a Weasley apuka. Hopp. Futás. Puti. That was a Hebridean black. I'm guessing the egg we have belongs to that dragon. I don't think she knew they had her egg. She wouldn't have left with... What now? She didn't exactly leave us a calling. I don't know. Nothing about this day was expected. Not the goblins, and definitely not... And the poachers saw us, which cannot be good. We aren't helping ourselves standing here. Let's get to... You're right. If there's anything the poachers are good at, it's tracking their prey. And right now... Be careful, won't you? I shall see you back at the castle. Revelio. Jó, ez a küldi is már. Rádikó. Menjél már ki.
What? It's time you learned the transformation spell. After you've completed the required tasks, which I'm certain will prove useful in finishing your field guide, attend my class to learn the new spell. Afterwards, we will discuss your progress thus far in the term. Eltük a potion-öket. Does me? I'm questek. Jó, Underground Harbor. Map. Nem lehet forgatni a térképet. Én meg próbáltam forgatni, ne kérdezzétek még. Valahol itt lehet majd bemenni. Hát akkor nem mountolunk. Ez elég egyszerű, nem megoldható. Nem lehet, hát nem lehet. Megmondták a hangok is. Revelio. Dobunk egyet, tacsázunk. Tacsázok valamiért. The Grey Lady. I'd say hello, but she doesn't seem particularly social. Ott lesz. Ezért jöttünk. És ez egy dolog. So this is the underground harbor. Jaj, hát hello. That's... Most már nem fog. Legalábbis remélem, hogy elég messzire mentem ahhoz, hogy ne lásson. Igen. Nem, hogy ne lásson. Próbáljuk a liftet. Ez elég Star Wars-os jelenetre sikerült. Csak. Azt, hogy elrakadok minden ebből apróságban. Könyvtár. Ebbe a könyvtár. Fölfelé a lépcsőn. Egy manó. What book Professor Weasley asked me? Looking for the book Intermediate Transfiguration. Professor Weasley asked me to, Did she now? I'll give you this book if you humor me by answering a few questions from... Quiz. Csak quiz. Some people call bits of knowledge trivia. Pont láttam nálad is egyébként annó. No knowledge is trivial. Amy, Hence, vagy itt I vagy have már. created a small quiz
just for fun, focusing mainly on the lore of the wizarding world. None of the other students will try it, no matter how many times I ask. Ugh, they don't value knowledge the way I do. Surely you're interested. A quiz sounds like fun. Before the invention of the golden snitch, which magical creature... Golden snidget. The golden snidget. Correct! The snidget was first introduced to Quidditch in 1269 by a wizard named Barbarous Bragg. Sadly, they're thought to be... Which potion is commonly referred to as liquid luck? Felix Felicis. Well done! Since it makes the drinker temporarily lucky, the tale of the three brothers involves which magical artifacts? The Deathly Hallows. Correct. According to Beedle the Bard, the Deathly Hallows consists of the Elder Wand, the Resurrection Stone, and the Cloak. Which ball in Quidditch is the largest? The bludger. I'm sorry, but the correct answer was the quaffle. When a chaser throws the quaffle through one of 3 hoops in a Quidditch match, their team is awarded 10 points. True or false? Polyjuice potion allows the drinker to change species. False. Correct. While Polyjuice potion can be used to change things such as age or race, it cannot be used to change species. Well, I suppose this has gone on long enough. If you're inclined to test your knowledge again, I have plenty more, and I won't be giving you any more easy questions either. The next ones will be more difficult. No. I'm sorry. Let me know if you change your mind. I put the book back on the pedestal for you. Revelio ought to make quick work. Professor Weasley's tasks are complete. I should attend Transfiguration. És már kész is vagyunk a küldetésekkel. Az lassan majd elmegyek aludni. Legalábbis pihenni, mert reggel mentem ilyen 10 környékén. Egy ilyen 1-2 órás rövid streamet nyomok az új Jediből. Aztán majd vasárnap folytatom. De át is írom olyanra. Rozgrom. Adelaide Oaks, isn't it? Át is írom a menetrendet majd. I received your owl. Yes, I'm Adelaide Oaks. Oh dear. You see, my uncle Roland is a metal trader who's quite well known in the goblin community. He normally sends me owls every week when he's on his business travels. In his last owl, he alluded to dealings with those radical goblins. It's been ages since that owl and I'm worried. What with the troll attack on Hogsmeade and the rumours that goblins may have been involved, well, I'm fearing the worst. Should I be worried about my uncle? I think you're right to be concerned, Adelaide. You're much more understanding than Professor Weasley. She heard I was going to look for him. She's convinced he can handle himself. But I can't concentrate on anything until I know he... Could you try to find out for me? I'll try and look into it for you, Adelaide. Thank you. He's very thorough in his record keeping. In fact, in his last owl, he drew me a map of his next stop. He planned to set up... I do hope you're able to find out where he is. Thank you again for any help you can provide. The Daedalian keys are back. Aren't they brilliant? Hello, Nellie. The Daedalian keys are back. The what keys? The Daedalian keys. Surely you've... Rumour is that a former headmistress, Professor Moll, conjured them to protect the contents of certain locked cabinets years ago. Professor Black couldn't be bothered to disenchant the keys, and you should try to catch one. Why would I do that? If you can manage to get the key into the cabinet lock, not an easy... Perhaps I'll give it a go. I hope you do. In fact, I think I heard one of the keys in the
I hope you follow a few keys at least. If you manage to Email open... I küldetés. heard Professor Weasley transfigured the book with all her test answers into an owl to stop students from cheating. Mehet egy óra. A könyve egy picit átváltozott. Mi az? Ez bagó egy könyvé változott. As you may be weary of hearing me say, is an exact science that can take a lifetime to master. But we needn't be daunted. Almost anything can be transformed if you can just perceive the potential within it. As I see in all of you, tremendous witches and wizards, every one of you. Or it could just be my eyesight. Now, you all know what to do. Ez is kezdünk rá ott. Transformation. Csak úgy repkednek a pillanatból. Beautifully done. Van valami? Ott is van valami? Level 1-es lock, azt nem nagyon fog megállítani minket. Lelassítani fog minket. Egy picit felgyorsíthatnák. És volt a magyar neve? Ravasz? Vagy mi volt a neve? Már megkapott a tudásom. Nagyon érzésem, hogy ezt a questet még nem fejeztem be. Igen. Forduljunk vissza. You wanted to discuss my progress so far this term. I did. You, and frankly, excelling in your school. Thank you, Professor. The extra assignments... As I suspected they would be. Of course, the guide isn't the only measure of... I've heard that you can brew an impressive Edurus potion. Hopefully you won't need it anytime soon, but it is a valuable Thank you, Professor. I will say I'm especially impressed with all you've accomplished. Was your visit to the kitchens and the Hogsmeade graveyard with Nick to bribe a ghost for information connected in any way to Professor Fig? Professor Fig has encouraged me to explore when I can in, I see. I admire your penchant for learning, but do remember that your classwork, it'll be the end of the year in no time, and you'll want... I'll provide a final assessment at that time to ensure that you're ready. Until then, well done. Are dismissed. Lassan elérem azt a szintet, amivel az előző karakteremmel végigjátszottam a játékot. Az volt a vicces, hogy van olyan küldetés, amit ott nem tudtam megcsinálni, mert túl alacsony volt a szintem. Itt mert mind messze állok a végétől. Itt valószínűleg meg lesz időben.
minden. Digital. Purple told with another. Okay. Map. Map. Oké. Oda megyünk. De az lesz, hogy ha lesz majd egy kis szabad időm, akkor tudok egy olyat, hogy ezeket a gyűjtőletős dolgokat, amit nem érdekesek, megcsinálgatom. Van egy rakat unalmas dolog a játékban sajnos, amit most értem, hogy miért raktak bele, de túlzásba vitték. Ilyenek a Merlin Trial-ök is szerintem. Nagyon ez télen is vagyok, mint a kastély, mert ugye az egész tó. Borzalmasan szépen megcsináltak a játékot, és miért arra megyek, mert kell mennem. West. Vissza ide. Majd megnézem, de szálltunk. Szállt az Impress. Igen. Oda kell mennem. Nem a sárgátot kell követnem, mert azok a fölküldetések. Nem azt kell. Igen, átmegyünk. Sikra. Itt megnyomjuk ezt a gomb. Lassítunk. De kell a Ádikó. Hello. Hey. Hallod? Nem elég. Na jó. Szia, Vin. Mi a helyzet? Revelio. Hova tűntek a zállatok? Mi ez a Winguti? Levioso. Everything's all right now. Mi? Másik állat. Az arra van. Hát és meg minden csodálatos. Na, ezt örömmel hallom. Ezt örömmel hallom. You can't imagine how inconvenient travel was before I invented flue powder. Olyan purple toad. Egy varangy. Revelio. Ott vannak a varangyok. Levioso. Ez a no peace targeted. Na, látod, hogy ott volt targetelve. Assignment's all finished. Attend beast class. Oké. Hogwarts map? Ezt lehet. Oda?
Szia Infi, szia Dani. Végezteted? Ilyen hamar? Sokszor hamarabb végeztek, mint én. Nem, még nem végezteted. Igen? Nem is tudom, mikor olvastam az elsőt. Könyvet. Később, mert már kint volt pár, amikor elolvastam. Ja, láttam, hogy benéztetek róla, mert átnéztem oda. Ne is mondd, mennyire rohan az idő. Számolnom kellett, hogy hány éves vagyok, hogy utána kellett számolnom. Már annyira öreg vagyok, hogy így nem tudom fejből hány éves vagyok. Úgyhogy ja, átérzem. Info, hogy megy a játék? Volt ma már a víne, vagy valami? Meg kipróbáltátok a plundert? A plundert. Excellent work today. Class dismissed. Can't say I'm terribly fond of all the dung in this class. I take it you're ready to learn. I completed your assignment, Professor. I'm ready to learn Bombarda now. Hát megkérdezték tőlem valamelyik nap, úgyhogy utána kellett számolnom. It should only be used when necessary. Mert hát nekem most volt évforduló, úgyhogy... As you might suspect, can hurt people. Ez 15 napja. Use caution when casting it. I will, Professor. I will hold you to that promise. Now, you must be precise in your wand movements. We don't want you blowing your hand off. Go ahead. Nice and steady wand movements. Remember, the exploding charm is highly volatile. 36. Well done. Ami olyan kevés egy szinten, és mégis olyan sok, hogyha azt nézzük, hogy... Ugye, ha azt nézzük, hogy ez csak a 36, az nem olyan iszonyatosan húzós, de aztán belegondolsz egyébként, hogy mennyi idő van itt a Földön. És megy is, a híreket nézed, ez sokkal több, mint sokaknak. Bombarda! De hogy a... Excellent wand work. Cast the spell just like that every time. Év adatik már az ember, és így ez legtöbbet már el is használtad belőle. Nem, mert főleg a magyarországi pasik átlag életkor, ugye, mert hozzá kell tenni, hogy azért vannak olyan helyek, ahol viszonylag jóval több. Ja, 60 valamennyi a... Azt tudom, hogy úgy van kb, hogy azt hiszem többvel van a kötelező munka, mint az átlag férfi életkor. Ja. Vagy legalábbis a körül vannak kettő. Mi olyan jól hangzik, nem? Bár ki sem tudjuk használni azt, hogy majd jön a nyugdíjas kor, mert hát addigra már az ember már valószínűleg nem él. Szomorú témákról beszélünk, ne beszéljünk ilyenekről. Nincsen unidentified dírem. Manage beasts. Dobjuk ezt a kettőt ide. Is limit. Hát akkor a másikat nem dobjuk ki ide. Mi lenne, ha munkaalfot ismertetnéd, vagy valami?
Hol lett? Edetés meg volt. A Tamagotchi játékmódot. Ne menj el! Ez az első végigjátszásom streamben. Off-stream végigjátszottam hamarabb. Szóval nem jött plusz DLC hozzá. A God of Warhoz jött ki egyébként egy új játék plusz patch, de hát azt nem fogom streambe játszani, és most lehet, nem is mondom az következő időben végigjátszani újra. Ne lőd már le azt a madarat! Itt se akar ide visszajönni, hát azért. Ez a második végigjátszásom, első streamben. You should be proud of all the potions you've brewed. Tehát muszáj voltam végigjátszani, mert nem bírtam ki, hogy ne játszam csak streamben. Pont hogy a hátammal volt pont a probléma, azért vagyok ennyire elmaradva vele. Viszont van ez settings. Tudom, settings, mert most eddig voltam ma. Mostanában ugye nem is vagyok olyan sokáig, mert korábban akarok lefeküdni, és nem olyan sokáig húzni a lefekvést. Ja, ne is beszéljünk róla, hogy az is olyan gyorsan elment. Hetek óta ígérgetem ismerősömnek, hogy bemegyek hozzá a melóhelyre bumálni. Nem jött össze még. Szerinted? Szóval holnap, napközben, nem akarom elindítani, de látszódik, hogy hajnali 5-kor? Nem, 6-kor. Hogy van ez? Ja, hajnali 6-kor elindul a játék, és lehet majd valahogy játszani, vagyis nem 6-kor, de valószínűleg ilyen 10 környékén, ilyen délig lesz egy rövidebb stream napközben, amikor a Jedi Survivor-rel fogok játszani. Utána ezt vasárnap folytatom, úgyhogy a Hogwarts az egy picit ugrik, és nem tudom mikor jön vissza a körfordásba. De valamikor végig kéne azt is játszani, szóval valószínűleg az lesz, hogy a Jedi Survivor-t és a Hogwarts-ot így egymás mellett fogom tolni, csak az első 4 stream, vagy 4 stream lesz belőle mindenképpen, szóval jövő holnap, vasárnap, kedd, csütörtök, az már 4 stream, valószínűleg 2 hét múlva folytatom a Hogwarts-ot csak, abban már azért annyira nincsen sok hátra, bár ezért nincsen nem vagyok a vége felé, hát még a chat, hogy ja, bele kell húzni. Wind, lesz koncertünk június 2-án, amit nem tudok belinkelni szerintem, de mindjárt belinkelem. Felmegyek a Facsebukra. A gyerek úgy látszott, hogy megnyomta a Crapstockot, amikor ideült. Szóval, mi ez? Zenekar. Szóval el lehet jönni, meg lehet minket nézni, meg lehet minket simogatni. A többiek nem tudom mennyire örülnek neki. El vagyok vele. Itt van az esemény is. De ezen kívül még lesz biztosan valamikor a nyáron egy ilyen, hát délutáni. Az a baj, hogy egyébként, hogy Emi nem nagyon szereti, hogyha mászkálok valamerre így nélküle. És egyedül itt van hagyom a gyerkőccel, amit értek is. Szóval igyekszem úgy szervezni, hogy a gyerkőc is ott tudjon lenni, ezért van a tervben az, hogy ugyanoda megyünk, ahova legutóbb voltunk inni. A Grundba, mert ott van játszótér is a gyerekeknek, szóval
korábban megyünk, korábban le tudunk részegedni, ők hazajönnek most, és akkor utána jövök utánuk én is, hogy este 10-re. Szóval nem leszünk sokáig, de lehet iszogatni attól, mert dumálni, csak délutáni lesz a program, és nem esti. Mindegy is, ezt majd megbeszéljük. Én most ellépek, átdoblak titeket Daniékhoz. Nem vagyunk sokan, de legalább kevesen. De hát ez ma ilyen nap volt. Ugye senkit nem érdekel már egyébként a Hogwarts, szóval nem is tudom, lehet, hogy írok egyébként egy szavazást majd valószínűleg hozzám, hogy érdekel-e valakit a Discordon, hogy érdekel-e valakit a befejezése a Hogwartsnak, vagy nem. Az is lehet, hogy a Hogwartsnak a befejezését, amikor így itthon vagyok és tologatom a játékot a munkaidőben meló helyett, azt felveszem és fölteszem YouTube-ra, úgyis kell oda is content, szóval lehet, hogy az lesz a vége. Ilyen kamera nélküli, duma nélküli, csak játékkal foglalkozó kis valami. Tényleg, puszillak titeket, köszönöm, hogy itt voltatok, szeretem, hogy itt vagytok, szeretem a támogatásotokat, remélem eleget dumálok és... Nani? Igen. Ezt a sound alertet meg is kaptam. Ezért... Na, menjetek Daniékhoz, puszillak titeket, jó éjszakát kívánok, háp, cuki, jókor jöttek, vagy nem tudom, hogy itt voltatok el, mert tudom, hogy itt volt az elején. Na, jó ét, sziasztok!